Hello, sziasztok kedves emberek! Én Noel vagyok, ez pedig itt a Bajai Airsoft játéknak egy videója lenne, amiben máma Airsoft játékfegyvereket fogunk bemutatni, illetve felszerelést, ami biztonságosá teszi a játékot. Na, akkor egy vágás után be is mutatnám az első fegyverünket. Na, az első Airsoft játékfegyverünk az egy shotgun lenne. A hop-upot azt itt lehet állítani. Aki most tisztában van a jelentésével, az most tudja, hogy miről van szó, mert én nem teljesen. Annyit tudok, hogy itt a lövés segíti. A biztosítót itt találjuk, a ravasz mellett. Illetve a fegyver lövéséről annyit, hogy ugyebár hátrahúztuk a fegyverünket. De viszont ez már önmagában ez nem fogja előni a műanyag golyókat, ezért vissza is kell tolnunk kattanásig. Kattanáskor pedig már simán meghúzhatjuk, ezzel leadhatunk még egy sorozatot is. Na, az első fegyverünkről ennyi. A második fegyverünk az pedig egy Airsoft játék Colt fegyver, ami hát nem úgy működik, ahogy szeretik, mert ugyebár egy normális Airsoft játékfegyveren általában az úgy van, hogy így folyamatosan hitlik, vagy nyuklik hátra a szán, viszont ebbe nekünk ezt így meg kell segítenünk, szóval minden lövéskor hátra kell húzzuk. Ez alapból egy kb. Én azt mondanám, hogy a shotgunhoz hasonlítható fajta Airsoft játékpisztoly, viszont amiért én nagyon szeretem, azért mert szinte ez a legolcsóbb pisztoly az Airsoftból, viszont ami hátránya van, nincsen neki biztosítókarja, ami ezzel azért baj, mert ugyebár, hogyha az ember a szeme felé tartja így, akkor könnyen megtörténhet az, hogy kilövi esetleg mondjuk véletlenül a szemét, hogyha fel van húzva a pisztoly, vagy egyéb ilyesmi. A tartásokról annyit ezeknek a játékfegyvereknek, hogyha tartunk ki egyéb ilyesmit. Én általában mindig, amit mondok mindenkinek, hogy először biztonságilag figyeljen rá, hogyha tartunk ilyet családba, mint például én, hogy ne lőjünk meg se apukát, se anyukát, ezzel kapcsolatosan a biztosítót mindig meg kell keresni a fegyveren, hogyha már nincsen biztosítója, akkor általában elzárva tartjuk egy dobozba. Ugyebár én azt szoktam mondani, hogy egy doboz legyen mindig vastagabb, viszont hogyha ezt magunk felé tartjuk ezt a fegyvert, mindig csak szemüvegbe. Mert könnyen megtörténhet az, hogy kilövi a szemünket. Na, akkor most egy vágás után be is mutatnám a ruhákat. Na, az első dolog, amit én biztonságosnak találok, amit sajnos nem hoztam el, az a szemüveg lenne, a második pedig a mellényünk. Ez a hasat védi. Na most annál jobban lehet tudni, hogy egy mellényben ugyebár vannak tárak, BB, egyéb ilyesmi. Ez a kés, ez nem igazi kés, ez egy gumikés, ez egy Airsoft játék gumikés. A hátamon, hogyha megfordulok, találhatunk egy ivózsákot. Az ivózsák az abba segít, hogy általában az ilyen játékbeli katonáknak, mint például én, vagy az ilyen Airsoftos katonáknak ne kelljen azonnal, mit tudom én, vízért rohangálniuk, vagy egyéb ilyesmi. A adóvevő, ez abba segít, hogy a rajjal bírjunk kommunikálni. Na, és akkor a kesztyűre térnék rá, ami szintén egy harmadik fontos dolog. Ez például ugyebár a bütyköket végzi. Én azért nagyon szeretem ezt a kesztyűt, mert máshogy vezeti le a golyónak a visszapattanását, könnyebben lehet vele fogni, hozzátapad az ember kezéhez így a dolog, szóval ezzel már önmagában megúsztuk ezt a csúszkálást dolgot, ez jobban tapad, én azt mondom. Akkor a másik pedig az a nadrág lenne. A nadrág az, most ezt így mindenki le fog vele szomorítani, ez egy kínai nadrág, ez nem egyenruha, mivel valaki azt hinné. A másik dolog, ami
Ami nem Airsoft, pedig fontos egy Airsoft játékon, az a térdvédő, mert hogyha eltalálják a porcot vagy valamit, akkor az eléggé fájhat. A bakancs az egy téli bakancs, én ezt szoktam mondani, hogy nem azonnal acélbetétes 10 000 forintos bakancsot kell venni, elég egy kopott, egy használt bakancs. A póló pedig az is szintén kínai, viszont az a baj ugyebár, hogy amit jegyezzetek meg, ami itt nagyon fontos, amit én például ide nem hoztam. Nem hoztam könyökvédőt, se hosszú pulóvert, ami védeni a karom, pedig ez egy Airsoft játékon nagyon fontos, mert eléggé nagy bajt bírunk vele csinálni. A sisakomat biztos láttátok, az egy magyar Honvéd acélsisak, illetve a sapka, ami rajtam van, az is szintén Honvéd sapka. Általában az ilyeneket bollapiacról össze lehet szedni. És hát itt az oldalamon találhatunk egy magyar Honvéd csajkát. Hát ez most mindenki arra használja, amire szeretné. Ebből régen ettek a katonák, de most például már én arra szoktam használni, hogy Airsoft töltényt tartok benne. Na. A másik dolog pedig a tárakról szeretnék beszélni, meg a bennük lévő BB-kről, illetve műanyag töltényről. A műanyag töltények kizárólag bio-BB-k, ami azért fontos, mert általában a környezetet megvédi, viszont ezzel kevesebb mérgezésnek van kitéve. És még egy dolgot kihagytam, az pedig általában ezt hülyeségnek szokták találni, de ezt én mindig viszem magammal, vérzés ellen, meg egyéb ilyesmi ellen. Ez egy kisméretű Medikit csomag, illetve kötszer és egyéb ilyen csomag. Még itt a videó végén szeretnék egyet lőni, és ezekkel a fegyverekkel, hogy megmutassam, hogy milyen, illetve játék élsz a fegyverekkel. Szóval akkor hát próbáljuk is ki. Ahogy megszoktuk, ugyebár amit mondtam is, hogy a biztosítókar az alapból le van, hát azt nem tudom, hogy mondtam, hogy le van ragasztva, mert ugyebár nekem hibás volt gyárilag. Na a tárat kicsi macerás berakni, addig kell betolni, amíg ez ki nem ugrik. És ezzel ezt fizikai erővel így lehet kiugrasztani. Na, ahogy mondtam is, fogjuk először, hátratoljuk, és kattanásig vissza kell tolni. És akkor, ahogy mondtam is, fizikai erővel megnyomjuk, és kivehetjük a tárat. Na, akkor most a következő lesz a pisztolyom. Na, a pisztolynak, ahogy mondtam, nincsen ki- és bebiztosító karja, ezért csak fogjuk, betoljuk. Megnézzük, hogy nem bírok lelőni. Hátrahúzzuk, lövünk. Hátrahúzzuk, megint lövünk. Rájuk viszont mondanék még pár dolgot ezekről az Airsoft játék fegyverekről. Na, sokan összekeverik azzal, hogy ennek vannak ugyebár engedélyei, meg egyéb ilyesmi, meg többször hallottam pár YouTube-ostól, hogy azt mondják, hogy igen, hogy ez tartozik egy engedély. Na, ez kérem szépen, ehhez nem kell engedély. Hallottam már olyanokat például, hogy valakit ezért nem engedte be játékra, de ha tudni kell azt, hogy ezt mit tudom én, például szállítjuk például egy Airsoft játékra a Airsoft játék fegyverünket, és megállít a rendőr, és ha azt kéri, hogy van engedély, akkor azt kell mondani, hogy nincs, mert ehhez nem jár. Viszont hallottam már olyat is, hogy igen, valakitől kérték, és nem engedték be Airsoft játékra. Na most ez most csak az ilyen nagyon, hogy is mondjam, pont tudjuk embereknél van. Ami tudni kell róla, hogy tényleg ez nem kell engedély, viszont annyi,
hogy elzárva tartjuk, és az utcára ne vigyük ki hadonászni. Na, ennyi lett volna ez a videó. Én Noel voltam, ez pedig itt a Bajai Airsoft oldal videója volt. Ha tetszett a videó, akkor kérlek titeket csatlakozzatok, megoszthatjátok véleményeiteket, egyéb ilyen dolgaitokat, információkat, én is osztok meg információkat, hogy mit kell tudni erről az anyagról, arról az anyagról. Na, ennyi lett volna ez a videó, sziasztok!